Úristen, beköltöznek? Ki jön még velünk bulizni? Every day it's suffering. Engedjek! Miért vagy kö... Mert te vagy a Mi a bajod van? Melyik voltad? Menjünk le! Az szép! Csak 5 percig, jó? Fáj a szám, hallod? Milyen vagy az apámból? Úristen, beköltöznek? Oda néz. Ilyen megérkezés, ez mi? Itt ideál egy limó. Nem az, hogy Ádám kabrió, limuzin. Azt a mindenit. Nézd, ki kész van idegileg. Anyám! Bele! Ez pont az én társaságom, ezekkel szoktam menni bulizni. Au! Gyertek! Kucsa! Hoztam neked rá! Nem tudtam mit szólni. Egyszerűen csak átöleltem és sírtam az örömtől. Hihetetlen volt ez az élmény. Ezt nem tudom elmondani, ezt az élményt. Ő Ádám apukája. Kereszt apukája. Én meg az új feleségem. Segíted? Az új barátnője. Akkor nem biztos, hogy kérek. Erről beszélek állandóan az Adának, hogy állandóan flörtöl mindenkivel. Mit csinál? Egybe elkezd flörtölni keresztapámmal. Még jó, hogy nem mászott rá. Mikor felesége van, meg gyerekei. És te ma dolgozol? Én ma nem. Akkor megyek veletek. Akkor elviszünk bulizni. Jó, visztek is. Ki jön még velünk bulizni? Elnézést, Itt lányok, vagyok. rátok, azért nem nézek, mert lányok nem jöhetnek. megyek. Mert legény búcsún vagyunk. Akkor te jössz? Én megyek, az biztos. Elég jó program lesz. Szívesen látunk. Hát én meglepődtem, amikor így elhívtak engem erre a legénybúcsúra. Örültem neki, egyből mentem. Pityu! Kelj föl! Kelj föl! Háló! Itt van Ádi faterja! Aztán most múlva, gyere már, gyere már! Keresztapám ugyanúgy hívják, mint téged. Minden nap így érted? De ez nem ér meglepetést, nem? Minden nap. Este van már, ébresztő. Az kell, az kell. Hajrám, tudod. Mikor máson ébredtem, ahogy keltettek, akkor kinyitottam a szemem, látom, hogy úristen, ki ez a két nagy széttetovált batár állat. A bulizóhelyeken nem nagyon futnék velük össze. Az Ádiról nem gondoltam volna, hogy ilyen nagy darab, meg nagy batár állat rokonai vannak. Úgy mennék, halad, esküszöm, csak dolgozom kell, de nem tudom, Marcával valahogy le kell kommunikálnom. Kicsit lassabban nem tud beszélni? Kéne, Örök a srác! Hol a fordítógép van? így ébredsz? Hogy beszélsz, amikor friss vagy? Hát az a helyzet, hogy amióta az a Levi telerakja a piákat mindenféle hülyeséggel, és show meg ilyenek, én az volt, csak energiaitalt ittam komolyan. Az volt a örök a srác, most már élünk. Akkor abban a percben hiányzott nekem is a családom, hiányzott az, hogy tényleg nekem se volt faterom, nem úgy nőttem fel normálisan, és azért ez jó dolog szerintem. De hát nekem ez dotta a G. Ennyi van. István, siess már, Már rég menjünk már. Na, menjünk. de tényleg? Sziasztok! Gyertek már! Csak most érzem igazán azt, hogy elveszítettem. Az Ádám miatt jöttél ide? Nem. Jó, oké, ez közben most volt egy epizód, így alakult, így jött össze. Örülj neki, hogy még az elején történt ez, az egész, amikor még lesz időt tovább lépni. Ez ugyanaz, mint én meg a Levi. Még lehet, hogy a végére ilyen tényleg országos legjobb barátok leszünk, meg ilyenek. Nem lehet tudni. Gyertek minden hárman! Mindenkit szeretnék ma meghívni! Mit isztok, fiúk? Whisky kóla. Mi itt punyadunk? Valamit csináljunk. Hát jó. Vagy lekössem.
Az idegrendszeremet. Kéne valami csajos program is. Ha 2 percet otthon kellett volna még ülni, rendesen rosszul lettem volna, annyira nagy volt a púnyadás, folyamatosan Ádámon járt az eszem, és már tényleg mindent bevállaltunk volna Melivel, csak hagyjuk ott a házat és menjünk el onnan. Na, ígyunk vagy együnk, mit szeretnél? Hát most tettünk, nekem nem kell semmi, én inni szeretnék. Azt ismerjük. Nem neked most, mit érünk. Köszönjük szépen! A legénybúcsún a vőlegénynek próbatételeket kellett, hogy teljesítsen, és hát szerintem jól jött a mi segítségünk. Ismeretlen lányokat kell megkérni, hogy a legényt csókolják meg a karján, hogy egyéb más helyeken. Feladatra 5 perce van, büntetés 10 feles. Sziasztok! Lehetne egy kérésem? Egy csókot szeretnénk kérni a kezére. Mutass egy bicepszet, Dani! Merre van a strand? A bicepszre neki! A bicepszre! Egy angyal meg! Szép volt! Köszönjük! Szerez autogramot 2 nőtől a hátsódra! Legjobban egy ilyen lánybúcsún lettem volna, hogy csak nők vannak, teli van nővel, és akkor minden feladatot tudnak rajtam teljesíteni, persze. Kérj 5 lánytól, szájra puszi. Gyere! Elintézzük őket! Szia, tudnál nekünk segíteni? Apa kell a gyerekeknek, pedig én úgy látom. Apa kell a gyereknek. Nagyon egyszerű feladat, komolyan. Legénybúcsún vagyunk, 5 szájra puszit gyűjtünk a barátunknak. Tényleg. Csak egy puszi. Annyi belefér? Tuti. Neked? Na, szink csak. Please. De ezt, gyerekek, de ezt nem hagyhattam ki, nézzél rá, ezt nem hagyhattam ki. Na, ezt nem lehetett kihagyni, érted? Arról, hogy a vőlegény nem kapott csókot, arról nem tehetek. Ez az egész dolog úgymond fordítva sült el, de viszont nem bánom. Mi van oda? Mindig őt nézem, megérzem az illatát, a parfüm illatát, és így kattogok tőle. Ma megláttam, milyen jól nézek, és elmegy, rám se néz, el se köszönet. Csajok milyenek? Szépek, de nem az eseteim. Az egyik csaj próbált az Ádinek a fejét nagyon elkolintani, de mi visszahúztuk. Visszahúztad? Na, köszönöm Magamnak szépen. húztam vissza, Vigyázzunk rá, segítettetek benne. Nem szabad, azért jöttünk ide, hogy bulizunk, nem? Hát, Nem fog szerelembe esni. mottót ismerjük. Persze. Az összesét nem lehet. A világ összesét nem lehet, de törekedni kell rá. Ez a lényeg. Figyelj, haladunk a kikövezett úton. Úgyse fog sikerülni, de megyünk töretlenül előre. Na, veled mi újság? Én most független vagyok. Végre egy barátom. Végre! Színlik ki a világ. Ennyi. Én esküszöm, én akarnék, csak nem távom meg az igazit. Hát ugye, én is így vagyok vele. Ugye? Elveszed. Én is így vagyok vele. Gyerekek, bocsánat, hogy nem akarok közelvágni, nekem menni kell, ezt lassan halad Ádi. Nagyon nehéz volt a búcsú apukámtól, mert ugye én vele élek együtt. Mindent megbeszélünk egymással, de komolyan, a búcsú az mindig nehéz. Most is nehéz volt. Ott a Gabi! Ott a Gabi! Éden Levi! Éden Levi! Nincs berúgva! Nem kopjátok meg kicsit Éden Levinek! Jézusom, Ádám! Megjött a váltás. Ha megyünk! Hogy néztem? Pólót kitől lehet kapni? Már nem az van, hogy csináznám, hanem a Bella Fingo. Bella Fingo, jaj. Jaj, de nem adsz egy csókot a tesódnak? Az öcsüknek nem adsz egy csókot? Apádra hajt, a fia leszel. Jaj, de jó lenne. Átölelnek, hazamennék, mondom, fiam, mondd el, mi volt az iskolában. Oda költözök én is, hoppá, Már délelőtt kiszúrtam magamnak az Ádám apukáját, pont az ilyen nagy darab, tetovált, kigyúrt emberek az én eseteim, tehát imádom őket. Eli! Elita, gyere dolgozni! Ne nézzetek az ajtóba! Miért nem? Azt mondja, miért nem, mert megölsz mindenkit, miért nem? Gyere, egy kis figyelmet, jó? Hoztam, eltelt még egy hét, hoztam a fizetéseteket, úgyhogy át kell, hogy beszéljük a dolgokat. Van még mit átbeszélni? Milyen nagyon jól kerestük, azt tudjuk. Várja, hogy mondja el? Igazából
csak hogy tudjátok, mi azt a görbetükröt ott az oszlopon nem véletlen szereltük föl. Én bentről szinte mindent látom, ha azt hiszitek, hogy nem, akkor is. Még mindig finoman szólva sok a rossz helyen dohányzás és a pultban fogyasztás. Jó, tehát ez még érinti most a fizetéseteket, illetve ami érinti a fogyasztással kapcsolatban, hogy van néhány olyan kollégátok, aki majdnem eléri a napi forgalmat ebbe a pultba a saját fogyasztásával. És hogy ezt a fizetést akkor átnyújtanám, aki nem tudom, szerintem felelős. Majd nézzek már vele kicsit. Miki, ez nem. Nem, de holnap nekünk kell pénz. Így van. Tudod, Ne vigy. Holnapihoz pedig jó szó. Adának Nézzük meg, nem. Nem megbízható senki. Itt. Számol be. Számold be. 5 sor. 20. 40, 60, 80, 100, 120 gyerek. Jó, adott el. Én kevesebbre számítottam. Tényleg. Mert ő azért, én meg a Levi, mikor ketten dolgozunk, és általában ketten dolgozunk, akkor mindig nagyon sok pénzt eliszunk. Úgyhogy én mindig arra számítok, hogy mínuszba leszünk. All day, all night, all day, every day, all night. Gabi! Gabi! Levi! Menjünk buliba! Várjál már! Na menjünk! Menjünk! Jó a zene! Gyere! Jó vagyok, pont alvóruhában vagyok. Buliba! De ha már így van, akkor menjünk ebbe az alvóruhában. Fölvettem az alvóruhában. Na menjünk! Gyere! Oda! Menjünk! Fröcsögtessük meg a kulát! Every day a suffering! Every day a suffering! Suffering! Esküszöm, annyira jó volt ez a legénybúcsú, hogy annyira adott egy ilyen adrenalin bombát, hogy ezen túl minden buli előtt el fogok menni egy legénybúcsúra. I came to Spain and I saw people partying. Viva la fiesta, viva la noche, viva los DJs, viva la fiesta, viva la noche. Bulizok bent, tényleg szokásos, all-in party, bele minden, ami csak belefér. Megjönnek bekiek, tökre örülök meg minden, és látom, elveszi a sprét, és rám fúj egy olyan sprét, komolyan mondom, hogy attól minden állat megdögölne. Elkattant az agyam, utálom, amikor a bulimat. Állj meg! Hova mész? Hallod? Ne! Állj meg! Állj meg, tesó! Melyiket szét? De mit csinált? Mit csinált? Mit csinált az a Ne ez a fújt be. Mit csinált? Ezt rám mondtad? Rá! Szét az Mert te vagy Mi a jód van? Menjél vissza, hallod? Mi van? Adta a parfümöt, nem? Hallod? Most te csinálod? Miért vagy Most te, Levi! Levi! Itt hagysz engem a buliba! Hallod, az poén, hogy ti egész nap rohangáltok, mindenkire vizet locsoltok, meg ugye az tök vicces, ugye? Nem érdekel. Akkor egy vagy. Láttam. Mit láttál? Ott állt a dolgot, kis Te hülye vagy. Szájba vágtam. Ja igen? Akkor rosszul láttad. Amúgy nem érdekel. Látom. Amúgy is elég volt a buliba. Jó, hát akkor cseh. Cseh. Idiót kalap. Nem értettem az egészet, hogy állandóan szivatjuk egymást, és nem gondoltam, hogy ez bármivel is nagyobb szivatás lett volna, mint amit eddig csináltunk. Hát én szinte biztos vagyok abban, hogy nem az volt az igazi oka. Nem hiszed el komolyan ezt az idióta alapot. Hallod, majdnem kitörtem az ablakot, úgy be az ajtót rá. Hát ez egy nyakér. Hát ki roham a diszkóban, mert hogy én befújtam valakinek a dezodorával. És hol a Levi? Semmi, fölment, mint egy vadállat, érted? Anyázott, meg ilyenek, megy fel a lépcsőn, üvöltözök, rohanok utána, mint egy idióta tűzsarokba. Megyek utána, mondom, és mi a szarba jöttem? Visszakiabál a lépcsőről, menjen vissza, és mindent. Hallod, és ekkora fejem megy be, mondom, most mi a szarba jött? De mit mondtam neked, hogy bele Már is! Ott van a barátnőd, akit szeretsz, nem? Hogy az összes diszkóban az összes ember egész siófokon, ahhoz sincs semmi köze. Itt lehet látni, hogy oda van érted, nem úgy, mint az Ádám én érted. Ennyi. Nem tudom, hogy
most ez mire volt jó neki, de remélem, hogy azzal a két csávóval maradt. Fú, nem szoktam ideges lenni, tényleg nem vagyok hirtelen haragú, de most nagyon kevés választott el. De azért örülök neki, hogy nem verekedés lett a vége. Gyere a felét! Nem is vagy? Elkezdtem piálni, és azt gondoltam, hogy ilyen búfelejtős márolásra valakit kifogok a diszkóból. Tudom, hogy ezzel nem oldok meg semmit, csak hát nem tudom, szerintem a dac is bennem van, meg az, hogy így még jobban akartam idegesíteni a Leventét, mert így eléggé megbántott azokkal, amiket ott a fejemhez vágott. Egy volt az. Menjünk le, az szét! Beki volt. Akkor miért mondod, hogy két volt? Mert azok adták oda neki. Akkor miért nem szóltál nekem egyből? Akkor miért nem szóltál? Néztél, láttad, hogy én fújtalak le, még vigyorogtam is, majd utána közvetve... Maradj ki ebből! Maradj ki ebből! Nem, most nem maradj ki ebből! Azt mondja, hogy neked a két parfümöt a férfiak adták. De nem mindegy, hogy ki adta? Nem mindegy, hogy ki adta. Miért nem mindegy? Ha magadtól nyomod, akkor azt magadtól nyomod. Én kértem el tőlük, hogy befújjam. És ők beleegyeztek? Miről beszélsz, Ádám, ne szólj bele! Nem. Magyarázd el, hogy ez most miért volt más, mint az, amiket ti csináltok itt, hogy befokrémezzük, meg testápoljuk, meg akármi. Azért, mert mi egy család vagyunk. Amit itt csinálunk... Nem érdekel. Nem. Ádi, menj be. Hagyj beszélj meg. Te olyan tesóm? Ne is neked. Megtudtam, hogy a Beki volt a bűnös, és a Beki fújta le a Levit sprével. Még jó, hogy nem mentem vissza, és nem csináltam magamból hülyét, és akkor viszont ezt a dolgot a kettőjükre hagytam. Annyi a bajom, olyan sprével fújtál rá, amit például elmész piacra, 200 forintért árulják, majdnem beukáltam, jött a számba, a ruhám csipolni volt, nem érdekel. Látom. Látom. Lazan volt leszedni. Aha. És a csodálatos körmondatod a lépcső alján, hogy menjek vissza és mindent. Miért kéne ezt? Nincs közöm hozzá. Hát nincs. Ennyi. Bocsánat. Semmi baj. Megbeszéltük? Igazából azon fel az agyam, hogy két ilyen kis poncser nevet ott rajtam, miközben a Beki befújt ezzel a sprével, amit tőlük kapott. Hát a Bekire is haragudtam, de inkább erre a két gyökérre. Vajudik. Nem látod rajta? Az ember vajudik? Látom, csak az idegesít, hogy nem is az a baj. Nézd a másik oldalról. Tehát nézd meg a másik oldalról mondjuk azt, hogy egy olyan ember, akiben te is hosszú távon bármikor megbízhatnál. Nem így van? Ha megnézed a másik oldalát a dologra. És hogy mennyire jó eső érzés az, hogy igazából egy olyan emberrel van a dolgod, aki még vajudik, és ennek ennél is tartja magát. Amikor az alsógatyámba egy ilyen 5 centis molylepke bele van tűzve, hát azt talán észreveszem. És hát van az a pont az ember életében, amikor már úgy túl van feszítve az idegei, hogy már csak nevetni tud a dolgokon. Ami úgy szúrja a tükröt, ez van, hogy csak azért. Nem beszéltünk több. Fölvetted? Már itt van. Te nézd csak, hogy Zizi. Annyira tudtam, hogy úgy lesz, hogy nem leszek ott, Egy jó szivatás az arra is jó, hogyha van valami feszültség kettőnk között, akkor egy másodperc alatt megoldja. És hát pont jókor jött ez a molylepkés poén, hiszen nem tudtunk haragudni egymásra tovább, és ugyanúgy folytatódott ez a Tom és Jerry játék kettőnk között, mint előtte. Ada, van nálad cigi? Nincs? Akkor odafekszem a ágyára, jó? Ez mi? Mi az? Nem mondod.
Az anyámat! Tudod, mi vagy te? Tudod, hogy mi vagy te? Egy... És ebbe aludjál. Hiányoztál. Te is. Gyere, csak ide. Most mi lehet? Bele fogsz. Bele fogsz feküdni. Tudod, mit csinálsz? Várjál megint! Valaki másik a ruhájában! Ezt csináltad! Ezt csináltad! Bele fogsz feküdni! Itt van! Tessék! Harad bele! Ezt csináltad! Milyen vagy is? Becsik a vízzel! Miért csinálod ezt, mikor valamilyen bunkó voltál? Nem voltam bunkó. Nagyon félek. Ha nem akarod, akkor elmegyek. Ha nem akarod, akkor abba hagyom. Ezt csináltam! Ezt! Érted? Ezt csináltam! Ez kell? Hát mi van? Ez kell? Hát ez tényleg most már a ki van. Ez Ez! Képesek vagyunk üvöltözni egymást egy egészen sétányon keresztül, meg még fönt a házba is órákon át, és utána ugyanilyen hamar meg is tudunk bocsájtani egymásnak, és ökörködünk. Nem tudom, nem tudunk szerintem sokáig haragudni egymásra, vagy nem is akarunk. Nehogy megpróbálj. Úgy. Hagyjál már békét, te! Isten átka! Ez az volt, amire gondolom, hogy láttam, hogy volt, hogy láttam, hogy ez volt, amit láttam. Fáj a szám, hallod? Csak 5 percig kérlek, hallod? Megőrülök, ha nem megyek el. De nem tudsz elmenni. Dehogy nem. Hát látod, hogy... 5 perc. Hogyha nem megyek el 5 perc alatt, akkor abba hagyhatod. Ha nem megyek el, akkor megőrülök, akkor leugrok az erkéről. Töltsük el a pénzt, ne vigyük nekik haza. Elvitte magával, most ennyiek, most ha egyszer nincs itt, akkor nincs itt. Ez a bújtások! Jó. Elvitte magával, most ennyiek, most ha egyszer nincs itt, akkor nincs itt. Töltsük el a pénzt, ne vigyük nekik haza. 2 nap múlva jöttem rá. Büdös ez a bula. Boldog színapot, imádlak! Follow me, I know
It's your life, so try not to get stuck in this crazy circus. Misery loves company. Tudom, te hülye, nem vett? Jöttünk, nem vettétek észre, hogy benyitottuk. De hülyék, kinyitottuk? Szlát, nyomott. De hallod, mindenféle, hallod az összes pózba. Nagyon meg minden pózba. Tényleg? Volt szax is. Fröcsögött minden? És nem vette meg. Jó reggel, gyerekek! Hallod, összeírjuk, hogy mit kell venni, mondja te is jól. Ne, virsli, sajt is. Káját, zöldség. Zöldség Alszik? az alap. Gabi alszik. Gabi. Hallod, ki kéne használni most az alkalmat, hogy a Gabi alszik. Megbeszélni a dolgokat. Mi legyen. Jó, de azt is felírjuk. Tényleg a buliba vehetnénk cucc. Felírjuk, hogy mi lesz. És merre vigyem szerintetek a Gabit? Most közben azért írhatjuk, de... Nekem van egy nagyon jó ötletem. El kéne mindent hajókázni egy kicsit. Jó, ez jól hangzik. Jó hangzik? Nem egy jaktra gondoltam, hanem egy vitorlázásra. Ez elég nagy probléma, de megoldható a dolog. Nem szoktam hozzá vitorláshoz. Egyszer azt is ki kell próbálni. Ébresztük fel. Hidd el, nagyon jó. Fiúk előre, nem? Hát is van. Így. A feleség. De hát ti menjetek előre, ugorjatok rá. Boldog, boldog, boldog születésnapot! Kívánjuk, hogy legyen még sok ilyen szép napot! Nagyon aranyosak voltak a srácok, mikor reggel szinte mint egy család egyszer ébresztettek föl. Annak már nem annyira örültem, hogy mindenki egy gyomorszájamban landolt és rám ugrottak, mint hogyha valami bajnokok ligáját nyertünk volna körbe fociba. Mi Adával elmegyünk szépségnapot tartani. Jaj, ne! Neked is lesz rá lehetőséget, szóval nem tőled úgy pénzt kérni, mert hallottuk, hogy neked van a pénz. Méreg majd meg Evet, hogy ők elmehetnek szépítkezni. Én meg ugye Gáborral kellene, hogy menjek, hogy ne lássa meg azt, hogy mi is készül a háttérben. Nagyon ki voltam bukva. Ott az 8000 valamennyi. Akkor van egy 10-esünk arra, nem? Mennyi van még? Nem, az a gond, az van, de azért ő is szeret elvenni. Igen. Ennyit, és ami marad, azt visszahozunk. Az Adával eléggé meglepődtünk azon, hogy a Nikinek hirtelen milyen fontos lett a családi kassa. Nagy kegyesen adott nekünk pénzt, hajszál pontosan kiszámolt az, hogy mi 25 000 forintot fogunk kapni, miközben régebben ő költötte ezerrel a pénzt. Elfogom a pénzt, jó? Én azt mondom neked, hogy emeld fel a matracot. Jó, a matrac alatt lesz itt az egyik tartón. Tudod, hogy elveszik az Ádámék, ha nem vigyázol. Tudom, oda tudom most. Megyünk, Laci. Mi csak magyarul beszélünk. Fél órát szeretnénk, azért, tehát a 6000 forintért. Még hozzáig. 2 fél óra. Fél óra. Oké, már? Ne. 7000, jó lesz az Ada. Jó. Én oda mennék oda. Föl kell venni a ruhát. Fel kell venni? Aha, pénzszőjel, de ez milyen? Hogy fogok kinézni? Nézzek, hogy mi van, most ezt fel kell venni, tehát azt hittem, hogy ilyen ágyra fogunk feküdni, és ott fognak minket masszírozni, de ami ezután jött, az volt, az tényleg durva volt, tehát erre nem számítottunk. Figyelj, nem ilyenre gondolt, valami krémet nem lehet ránk rakni. Jó, ez nagyon fáj. Ledobjuk a textilmet. Na mi volt éjszaka? Engem rohadt. Nem éjszaka volt. Jó, akkor hajnalban. Mi volt este az Adával? Hogyan keveredtetek ki össze? Hallottam reggel valamit. Azt már nem tudom, hogy indult ki ez az egész. Ahogy elkezdtük egymást simogatni, aztán már csókolóztunk. Azzal mentünk, akkor befeküdt mellém, elkezdett simogatni, és akkor ez így végül is jött magától. Aztán volt több is. Na most hogy mondjam, hogy lent neki nem működött. Hallod, már nem éreztem a szám. Azért mégiscsak vonzódsz hozzá. Persze, hát igen, egyértelműen vonzódok hozzám, egy szép nő. Nem akarom állni, hogyha valaki már ennyire kíván valakit, hogy nem bír el, vagy mi baj, a beteg? Nekem már volt olyan barátom, akivel voltam bulizni, nagyon része volt, és ugyanúgy állt neki.
Lehet impotens az Ádám. Ne csináld már, most mit csináljak vele? Egy impotens fiút választottál oda. Nem. Annyira rossz érzés volt, amikor a Meli azt mondta, hogy úristen, az Ádám akkor impotens, és így elgondolkodtam azon, hogy mi van? Most egy impotens fiúval feküdtem le. Az Ádám azt mondta, Ada, hogy vége. Igen, én is ezt mondom, azért... Akkor most miért feküdtetek egymással le? Elgyengültem meg, mert persze, hogy kívántam. Szerintem az oda taktikázik. Biztos, hogy valamilyen szinten a szexel próbálja megfogni az Ádámot, hogy legyen neki valaki a házba, de szerintem elég buta dolog tőle. Én csajozok, ő pasizik, ezért ez nem fog működni. Viszont azt mondom, hogy ha megkívánjuk egymást, akkor legyen, aminek lennie kell. De hogy ebből kapcsolat már nem lesz, az biztos. Sziasztok! Köszönjük szépen! Thank you so much! Menjünk fodrászhoz. Gyere, menjünk! Micsodához, hogyha elmennénk egyet. Nem is mondom meg, hogy igazából mit fogunk csinálni. Picit elmegyünk itthonról. Csak kiszabadulni? Elmegyünk egy pár órára. Jó, kapcsolódni. Szeretlek, imádlak veled szívesen. Soha életemben nem lepett meg senki, főleg nem egy nő. Szülinapom alkalmából, amikor kiértünk a kikötőbe, akkor vált számomra világos, hogy valószínűleg hajókázni fogunk. Még soha életemben nem hajókáztam, és nagyon boldoggá tett ezzel. Meg kell, hogy mondjam, hogy nőtől életem egyik, sőt, életem legizgalmasabb szülinapi ajándékát. Igaz? Bekészítettem neked a bort. Nagyon büszke vagyok, és nagyon kellemesen csalódtam. Tudok meglepetést okozni. Igen, tudsz. De tényleg. What a shame we never listened. I told you through the television. Jön a DiCaprio. Was the price we pay. People spend a lifetime this way. Ugyan egy pár nappal ezelőtt, mikor Niki megcsinálta aztán, hogy számomra egy minősíthetetlen kis senkiázival csókolózott, akkor azt mondtam, hogy többet valószínűleg nem alakult ki köztünk semmi, de annyira kedves volt és annyira meglepett ezzel a hajókázás, hogy úgy gondoltam, hogy adok még egy lehetőséget a dolognak. Kösz a szép szülinapi ajándékot. Tényleg a legszebb volt. Folytatjuk. Nem tudom az életemet, hol rontottam élet. Mikor megjelentél utolsónak itt fenn. Nem voltam utolsó rohadék, Ádám volt az utolsó. Beköltöztél mellém, mint egy pulikutya. 2 nap múlva jöttem rá. Büdös ez a bula. Te nem ez az? Mi átalakítást szeretnénk, mert ugye elég szépek vagyunk. Este készülünk egy nagyon nagy buliba, és a segítségeteket szeretnénk kérni. Nagyon jó helyen jártok, meg is tudjuk csinálni most a hajatokat, jó? Jó, rendben. Boldog születésnapod. Kajak jó, nem? Vagy jól lánzik? Nagyon jó, szerintem hiányok. Kell, akkor szólj. Komolyan mondom, mint hogy egy ilyen ingatag vízágyon kellene egyensúlyozni, és ellentétesen mozog a testem az agyammal. Tehát végén már örültem, hogy kikötöttünk, mert lehet, hogy rosszul jártam volna. Köszönjük, kapitányunk! Hello! Hello! Szia István! Kész ez a fogadtatás. Nem baj, attól mi még szépek vagyunk, hogy nem fogadnak jól minket. Hát nekünk jó lesz. Merre voltatok? Voltunk Jó, mennyit b***tok el? 15-öt. Dobtak egy 10-est nekem is? De ebből kell még a tortát este kifizetni, mert a torta jön este. Nem lesz, hogy most kaptunk meg kiló 20-at, utána meg nagy büdös fog nekem maradni. Itt né? Nekem egy 10-es kell. Elviszont. Kicsoda? Hát és akkor mi van? Nem mindegy, én mire költem. Én most a részem ki fogom menni a lóvéból, azt tuti. Eddig mindenki kivette a részét a közös kasszából, mindenki eldurrantotta a lóvét erre-arra. Én még nem nyúltam el a közös kasszába, de jövő héten bele fogok nyúlni a közös kasszába azért, mert amit én kaptam eddig, az kevés volt, mint oroszul ebben a jackpot. Te előrébb nézd. Na hát akkor elvitte magával ezek szerint. A mi matracunkba tettem. Meg ilyen nőtt, meg komolyan mondom, nem láttam. Szóval mondom, nincs meg, hát most nem tudok mit csinálni. Nincs meg a pénz. A lányok elmentek fodrászhoz, elmentek masszázsra ide-oda, amoda, meg már egy csomó helyen jártak.
És egy kicsit úgy kijött belőlem ez a, nem is tudom, irítségnek mondanám. Éppen ezért gondoltam, hogy elrakom az összes pénzt. Megbeszéltük, hogy jó, de hát elvitte magával, most ennyi, hát most ha egyszer nincs itt, akkor nincs itt. Eldurrant az agyam, amikor a Nikivel megbeszéltem azt, hogy a matrac alá berakja a pénzt, 70 000 forintot, fogja magát és elviszi, és nem találjuk meg, ahhoz képest, hogy reggel még eljátszott a nagy család összetartott, na ezek után szerintem már senki sem fog benne megbízni. Megbeszéltem, a Nikivel adott nekünk pénzt az Odával a fodrászra, megbeszéltük, hogy a maradék pénzt borítékba berakja a szobájába a matrac alá. Egy forint nincsen sehol. Elvitte az összes pénzt. A Niki azzal, hogy elvitte az összes pénzünket, azzal nagyon szarba hagyott minket, mert üres a hűtő, nem vásároltunk be a Gabinak a születésnapjára, nagyon nagy bajba vagyunk. Akkor kérdik el a Marcit. Figyelj, nem lehet megoldani azt a Marcival, hogy kérünk tőle pénzt, és azt mondjuk, ha Niki visszajött, visszaadjuk neki azt a pénzt. Mehet a Marcot Megkérdezem. Majd megkérdezem, én hagyjad. Megkérdezem. Ne haragudj, Marci, az a helyzet, már bocsánat, hogy megint hozzád fordulok. Figyelj, az a helyzet, hogy a Gabinak ma van a születésnapja. A Niki elvitte az összes lóvét, a csajoknál volt lóvé, de eldurrantották, mert masszíroztattak, meg elmentek tökömpasszújba, és az a lényeg, hogy nekünk ennyi minden meg kell venni. A lényeg, hogy addig kérhetnénk előleget, amíg a Niki ma visszajön, és még ma lehozzuk a pénzt, és visszaadjuk, mert nála van a pénz. Niki hol van? Hát ez az, hogy ő elvitte a Gabit, a Gabival egyszerre fog hazajönni. Valahogy a Nikit értesítsétek, mert sajnos nem áll módonban. Tehát ekkora tételt nem áll módonban. Jó, kösz szépen azért. Gondoltam, hogy nem fog neki örülni. Az, hogy Marci nem adott egy fillért sem, hát az igazából várható volt, annak fényében, hogy eddig hogy végeztük a munkákat. Na hát akkor valamit csináljunk, gyerekek, tényleg. Jó, mert... Idő legyen. Tipli fel mindenkinek, én azt mondom. Most éjfél után kezdünk el tusolni? Vagy hogy lesz? Még elmegyünk tusolni, elkészülünk, felöltözünk, az egy óra. Egy óra. Sőt, nem is biztos, hogy éjfélkor már fent leszünk a lakásba. Hát hol? Éjfélig tart a munkaidő, mire megcsinálunk minden szírszart, negyed-egy. Mire ezeket leengedem, addigra már fél egy lesz. De jó itthon lenne, újra rend. Nagyon nagy Miért nem lehet itt meg kitakarítani, meg semmit csinálni soha? Mi azt hittük, hogy mire hazajövünk, azért itt már nagy sürgésforgás lesz. Helyett hazajöttünk, és a feje tetején állt a lakás. Nem is értem, hogy miért volt fontos az például a két lánynak, hogy most elmenjen, nem tudom, fodrászhoz, 15 000-ért becofoztassa a haját, amit 15 000-ért én is megcsinálom, még be is fonom neki, ha kell. Megint a két csaj elmegy masszíroztatni, meg hajukat megcsinálni, és akkor majd én fogok addig itthon mosogatni, meg a az. De nem baj, legalább a csajoknak jó a haja. Ja. Hát csodás. Tényleg, örülök. Engem az húzott fel, hogy most Niki elviszi az összes lóvét, érted? Az összes lóvét Biztos elviszi. Nem direkt vitte el, benne volt egy borítékba, gondolom készülődött, pakolt, elfelejtettek kirakni. Még egy 8 általánost végzett hülye gyerek is tudja, hogy a pénz az pénz. Érted? De gondolom elfelejtettek kirakni. Amúgy mindig ezen a pénzen van a téma. Még sose felejtettél el semmit? Költsük el a pénzt, ne vigyük nekik haza. Jól állnak ezek. Tetszik, ilyen kis dögös vagy benne. Igen? Jellek. Kell a munkába, mondom. Hát, bár a focisztán látom az órán. Igen. Tökéletes lesz. Akkor ezt visszük. Ha már egyszer elköltöttük a pénzt, akkor tök mindegy, hogy hova megy el, meg mire megy el, mert akkor annak a pénznek már se híre, se hamba. Jár nekem annyi, hogy vegyek magamnak egy akármit is, és ez pont egy cipő volt. Én úgy érzem, hogy megérdemeltem. Levi, masszírozd meg! 15 000-ért, barátom! Masszírozd meg! 15 alatt nem vállalom! 15-öt adok érte! Annyira szép lett a hajad! Nézd meg a hajam! Hány táj? Nézd meg a hajam! Motorra jöttem susak nélkül! Egy órája mosogatom. Alapvetőleg nincs bajom a házi munkával, de itt, amikor nekiálltam mosogatni, olyan volt, mintha már órák óta mosogatnék, és hát nem haladtam előre, és láttam, hogy semmi értelme, és egész nap ott álltam a pultba, dolgoztam, és ez már egy kicsit sok volt. Bekikém! Mi van? Én rájöttem, hogy nem fürdök. Minek úgyse nagyon szoktál, mert megszoktuk. Akkor jó. Give it to him, word him up, let me do him. Back another match, another flame. Come on, everybody get ready, know every time I do what I do. Bust rhymes from the people wanna. Let's go, cause you know we gon' fly, gon' fly. Everybody get let me see you just. Nagyon megörültem, amikor megjött a barátom, igaz, hogy nemrég takarítottak ki a házat, hogy rend legyen. Viszont annyira megörültem, hogy nem érdekelt semmi. Este úgyis pöcsögni fog a kula megint. Na várjál, közben csinálok.
Ne haragudj, hogy így összecsúltam, de hát ezt nem tudtam kihagyni. Tehát ez kellett. Jól van, Zolikám. Na valamit csinálok, hogy gyorsan van a kis rendet. Kivasoljam a hajad? Jó, kezd már. Gyere, kivasolom a hajad. Gyere. Csak kivasolom a hajad. Ó, már nem is olyan göndör. Jó, már nem is. Arra felírom ide nekik, hogy a tesókba megtalálom. Aha, majd akkor utána azt eltakarítod. Dugulj már, vagy dugulj már! Na, ne legyél már ilyen. Nem. Beki, szabad a fürdő, nálatok szabad, igaz? Ezek szerint, hogy itt álltok. Edzegetek most tudod minden. Annyira örülök, van még ember, aki ide tud állni körén megmagyarázni, miközben készülődök. Ez hihetetlen, esküszöm, ide hívom a Melitát. De. Te csajozós figurát úgy látom. Ja, most nagyon ráálltam erre a csajozós feelingre. Aha, látom, észrevettem. Van egy lány most, hát volt egy másik, meg az egyik lány a másik. De most miért vágolsz? Van itt elég szép lány. Hát van, de Zoli, az a baj, hogy itt bent olyan kalamajkák vannak ebből. Igen? Hát itt ha valakivel összejössz, olyan kalamajka van belőle, halad utána. De miért? Hát szerelmi bánat, haza költöznek, még ilyen meg. Nagyon kemény. Tényleg? Hát hülye. Ezért? Persze. Ez van olyan hülye, aki szerelmes lesz belé? Gyerekek, siessetek! Ez az én söröm? Jó van, tesókám, induljunk, drága barátom, induljunk, nézd csak, Levik, én megyek, barátom, látod? Nagyon jó, hogy megérkezett Istvánnak a spanja, és főleg az, hogy nem üres kézzel érkezett, mert tényleg semmi piánk nem volt, legalább elkezdtünk hangolódni így a bulira, ha már Niki ilyen helyzetbe hozott minket. One drink from me. One drink from me. Two drinks for you. A Dombóvárit ismered egyébként, mert te hallottad, hogy jászkerül. Mit csinálsz te? Mi baj van? Rosszul vagy? Hallod, jól nézek ki? Gyere már! Jó leszek? Ennél jobb sose lesz, nem mindegy. Zoli, gyere! Halljátok? Mi van? Fotóalbum! Jól fel vagyunk készülve megint. Én tudom, hogy hol van. Ideje volt. Szerintem jól sikerülne ez a buli, szeretném, hogy a Gabinak mindenne meg lenne, érted? Amit Cuki, a nópara, napszemcsi megvan, na, a nem lehet. Pont most próbálom neki elmagyarázni. Bezárhatunk? Majd. Azt hittem, hogy már most. Azért annyira nincs. Parancsolj! Jézus, bezárták! Kizártak minket? Hittem kizártak minket. Hol vagytok? Fiúk, lányok! Sehol senki. Halló, hát milyen szülinap ez, hogy nincs itt senki? Nézd már, sehol senki. Viszont milyen büdös pezsgőszag van. Halló? Fúj, meg milyen buli volt rossz nélkülünk. Volt itt. Azt nézd meg! Mi az? A tesókból megtaláltok, siessetek. Pillanatra megállt bennem az ütő, hogy Gábor rá fog jönni, hogy valamit szervezünk a háttérben, de Gábor szerintem nem fogott gyanút, bár nagyon ki voltam a többiektől, hogy ilyen kupit hagytak. Ciao, Levi vagyok! Gabi, ha merre vagy? Akkor király vagy? Szia, örülök, hogy találkoztunk. Szóval csumi felhő! Hallod, cső! Haveroztok! Jaj, de jó, Terén nem láttalak valós! Halló! Gyönyörű vagy, baby. Figyelj, gyorsan! Gyorsan öltözünk, Niki? aztán megyünk inni. Szobába. Marci előbb beengedett, mert nem volt fogyasztás. De mi van a hajaddal? Meg lehet, hogy kicsit? Aha. Levi vagyok! Persze, Tina vagyok, adjanak a barátnője. Persze, mi ez? Házi haverjai vagytok! Persze. Teljesen megörültem, amikor megláttam, hogy öcsém így befut. Aztán láttam, hogy ott van Julitka is, ugye volt barátnőm, közel 3 évig voltunk együtt, ilyen kisebb-nagyobb megszakításokkal, elég viharos volt a kapcsolatunk, de a mai napig nagyon-nagyon jóban vagyunk, ő az egyik legjobb barátom. Légy szíves, figyeljetek rám, tényleg mindenki volt. Jó, gyertek, Laci! Kicsit paráztunk az idő véget, féltünk attól, hogy Gábor elő fog a szórakozó helyre érkezni. Mivel ránk még várt egy feladat, el kellett bújtatni a meglepetés vendégeket. Nagyon örültem nekik, hogy ott vannak és várnak, de volt egy óriási űr a szívemben, hogy a családtagjaimat nem látom, a barátaimat nem látom. Gabi!
A főnökös! Gabi! Gabi! Megláttam a húgomat a kezében egy tortával. Ez egy annyira megható pillanat volt, főleg úgy, hogy arra készültem, hogy nem találkozok igazából egyikükkel se, hogy igazából megszólalni se tudtam, csak átöleltem őket, megpuszilgattam a húgomat, és igazából kicsit családfeelingem volt, és kicsit elhoztam nekem a családot. Mindenkinek örülök, hogy itt van. Köszönöm, srácok, hogy eljöttetek. Nagyon cuki volt a Gábor, nem gondoltam volna róla, hogy így meg fog hatódni. Valahogy nem néztem ki belőle, de nagyon jó érzéssel töltött el, hogy ennyire örült a meglepetésünknek. Nézd oda! Nézzetek oda! Ez nagyon. Annyira édes volt. Gabi, olyan cuki voltál! Gabi! Na menj a de hova voltam, menj a Láttam rajta, hogy nagyon tetszik neki, tehát tényleg azok az őszinte könnyek voltak, nagyon... Én is meghatódtam. Ez a mi ajándékunk neked! Olyan. Ezt tőlünk neked! Na nézd, ez mindenkitől, Gabi, mindenkitől neked! Tesó, köszönöm, tényleg. Levi ajándéka! Levi ajándéka! Én kérek elnézést. Gondoltam, hogy ezt adod. Érdekes volt ez a buli, mert volt benne érzelem, így Gábor volt, amikor így elsírta magát egy kicsit, és egy hatalmas buli kerekedett, úgyhogy elég furcsa volt. Én tudtam, hogy ő leszbikus, főleg akkor, amikor mondta, hogy ő az ilyet nem szereti, de utána nagyon szerette, és szerintem át fog pártolni a férfiakhoz ezek után. Hát a torta. Ott kezdődött minden. Az arcomba mondod! Miért? Gyere ide, meg! Gyere ide, és belemondom az arcomba, hogy ez jobban jársz, hogyha bemaradsz a szobába, azt komolyan mondom. Miért pakolja a ruháit? Nem tudom, remélem elhúz a Jó veled a szex, nagyon. De oda Ádámmal is kijössz majd ide? Itt lesz szex. Figyelj meg! Már van, nem látod? Én ma dolgozok este, úgyhogy meglátom. De tényleg gyere. Jó. Valami este ezt mondtál végigbordos csávónak, hogy találkozzatok?